Ó, ne higgyétek el, hogy valahol is tartok még, mert még csak most állítom be, hogy legyen. Látszódok? Dehogy nem ártani venni egy kamerát, Anilla. Úgy akarom, hogy látszódjon a fejem teteje, meg látszódjon az is, amit csinálok. Ezért a szerencsétlenség, csak attól félek, hogy majd, ha beállítom, már nem fogom tudni elindítani a felvételt. Úgyhogy azért szerencsétlenkedek még itt fél órát. Amúgy így működhet. Így látszódok nagyjából, és látszódik, hogy mit csinálok, igaz? Na jó, akkor legyen így. Sziasztok, én Anilla vagyok, és ebben a videóban megmutatom, hogy hogyan szoktam itthon nyelveket tanulni. Úgyhogy menjen! Let me tell you something, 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 right now, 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 right now. Got a real good feeling, got a real good feeling, like there is lightning deep in my bones. Got a real good feeling, I won't hit no ceiling, I'm going higher than I've ever known. Got a real good feeling. Azt tudjátok, hogy ez a csatorna általában miről szól? Utazásról, külföldi tanulásról, meg külföldi munkáról. Na most az Erasmus programot befagyasztották, külföldi munkát, szerintem belföldi munkát sem nagyon fogtok találni, örültök, hogyha megtartjátok. Utazás pedig szinte lehetetlen, de ha nem is lehetetlen, akkor nagyban elítélendő, úgyhogy mivel is tölthetném ezt az időt itt a YouTube-on, hát megtanítanak titeket nyelvet tanulni. Azért fenntartásokkal kezelném majd a nyelvtudásomat, de megmutatom, hogy szoktam csinálni, és lássuk, hogy ebből mit lehet varázsolni. Amit a nyelvtanulásaimról tudni kell, hogy nem szeretem beszélni a nyelveket, szóval nagyon-nagyon szeretek nyelveket tanulni, de nem annyira szeretek beszélni rajtuk, és az utolsó ok, amit felhoznék arra, hogy miért tanulok egy nyelvet, az az lenne, hogy meg tudjak rajta szólalni. Nyilvánvalóan. Viszont tanultam már pár nyelvet. Lássuk, milyen nyelveket tudok. Ugye angolul fogjuk rá, hogy ki tudom magam fejezni. Végül is angolul már tanultam egy pár egyetemen, ugye Helsinkiben, Párizsban, itt Svédországban, szóval, sőt, Magyarországon is, ugye az alapszakot angolul csináltam, szóval végül is angolul fogjuk rá, hogy tudok. Franciául, hát franciából van felsőfokom, itt egy hajszál. Tehát franciából van felsőfokom, tehát papírom van róla, hogy jól tudom beszélni, hát gyakorlatban meg kisebb-nagyobb kínok közepette, de fogjuk rá, hogy tudom beszélni. Német faktos voltam gimiben. Hát valamennyit tudok, de nem mondanám, hogy szívesen megszólalnék rajta. Bocsánat, tényleg, hogyha valamelyik tanárom most ezt nézi. Mindenki nagyon jó tanár volt, csak rajtam múlt, hogy még nem tudok mindig folyékonyan beszélni németül, de azért nagyon sok mindent értek, és ha vészhelyzetről lenne szó, szerintem ki tudnám magam fejezni valamennyire. Következő, spanyol. 2 évig tanultam spanyolul, de ilyen szakkör szinten gimiben, szóval megint csak, hogyha valami nagyon egyszerűről van szó, akkor megértem, de inkább azért, mert hasonlít a franciára, és hogyha valami nagyon egyszerű dolgot kell mondani, akkor arra fogjuk rá, hogy képes vagyok. Mert amikor a Caminon voltam, akkor nagyon sok kisfaluban nem nagyon beszéltek angolul, szóval olyankor inkább mondtam spanyolul. De ilyenekre gondoljatok csak, hogy szia, szeretnék kérni egy kávét, azért ne kérjétek, hogy most ezt mondjam el, de hogyha nagyon megerőltetném magam, szerintem sikerülne. Következő nyelv, orosz. Oroszt is tanultam, meddig is 1-1,5 évet mondjuk gimiben, de ez is ilyen szakkör volt, szóval úgy tudok olvasni oroszul, mint egy 6 éves, vagy egy diszlexiás, úgyhogy ez nem éppen a legjobb, meg nagyon egyszerű dolgokat tudok mondani, már hogyha valamelyik nyelven valaha megszólalnék, akkor tudnék mondani nagyon egyszerű dolgokat, de hát ez az orosz nyelvtudás még kell ahhoz, hogy egyszer kém lehessek, de dolgozom, az ugyan passzívan, de dolgozom rajta. Következő nyelv finn, amit tanultam, mert éltem Finnországban, és mielőtt oda mentem, elkezdtem tanulni finnül, meg amíg ott voltam is tanultam finnül. Na most a finn, hát ne kelljen elmagyaráznom, hogy mennyire nehéz nyelv. Nagyon nehéz nyelv, és olyasmi szerintem nekünk fint
tanulni magyaroknak, mint bármelyik másik nyelvű embernek magyar tanulni. Tehát semmi értelme nincsen, és semmi nem segít. És tudom, hogy azt mondják, hogy a finn meg a magyar rokonnyelv, de ez nekem semmit nem segített, hogy a hal meg a kala az ugyanúgy van. Na és szinten más jövevényszók is ugyanúgy vannak magyarban, mint mondjuk angolban. Mondjuk azt a szót mondta, hogy motiváció. Na érted? Ez most mindig elősegített, mint a hal meg a kala. De a lényeg, hogy tanultam finnül, azért azt sem mondanám, hogy finnül tudnék egy értelmes társalgást lefolytatni, de nagyon egyszerű dolgok mennek. Aztán következő nyelv. Svéd. De a svédre majd mindjárt visszatérek, mert ez a videó úgyis a svéden lesz demonstrálva. Igen, és akkor vannak ezek a passzív nyelveim, amiket csak Duolingon tanulok. Ilyen a latin. Azt most befejeztem, szóval, hogyha egyszer érsek akarok lenni, akkor végre tudok érsek lenni. Majd beírom a motivációs levelembe, hogy már tudok latinul. A hollandul is tanultam Duolingon, ami hát végül is egész jó, mert hasonlít ugye a franciához, némethez, angolhoz, szóval megyeget már amennyire csinálom, és az arab. De az arabot még csak elkezdtem, tehát ott nagyon keveset tanultam még, de majd jövőben szeretnék arabul tanulni, ez is, hogy kém tudjak lenni. Mondjuk, ha kém akarnék lenni, akkor lehet nem kéne egy YouTube videóban elmondani ezeket a terveket, de mindegy, most már tudjátok. Szerintem ennyi, de majd nagyon szeretnék valamilyen ázsiai nyelven is tanulni, meg szeretnék még valami svédhez hasonló nyelven tanulni, szóval mondjuk dánul vagy norvégul, csak azért, mert ez jó, egy kicsit tudjátok, sikerélmény, mikor már kb. A fele szavakat tudjátok. Tök megtanulnék még valami szláv nyelven mondjuk lengyelül, mert lengyel-magyar barátság, szóval ezeken. De most Svédországban vagyok, úgyhogy svédül szoktam tanulni. Miért is tanultam meg svédül? Nyilván gondolom egyértelműnek tartjátok, hogy mivel Svédországban lakom, ezért svédül tanulok. Viszont sokkal előbb tanultam svédül, mint hogy eszembe is jutott volna, hogy ide költözzek Svédországba. És ez Finnország miatt volt, mert képzeljétek el, hogy Finnországban van egy kisebbség, a svéd kisebbség, na hát óriási leleplezés volt ez most, és azt hiszem 5% ez a kisebbség, és ezért Finnországban a svéd nyelv hivatalos nyelv, és bizonyos városokban, ahol ez a kisebbség viszonylag nagy számban van jelen, akkor kiírják például az utcaneveket is svédül, vagy kiírják a boltban a termékek nevét svédül, vagy bemondják például Helsinkiben a metróban svédül a metró megállók nevét, szóval ilyen dolgokat csinálnak a finnek, nagyon kedvesek, és még az is benne van ebben a megegyezésben, törvényben, bármiben is, hogy a svéd kisebbségnek joga van óvodától egyetemig tanulni a saját anyanyelvükön. Tehát én például a svéd nyelvű iskolába jártam Finnországban, és ezért minden barátom szinte svéd anyanyelvű volt. Tehát amikor Finnországban éltem, azt éreztem, hogy minek tanulok finnül, hogyha mindenki svédül beszél körülöttem, és mindenki van írva svédül, és ráadásul a svéd könnyebb is volt, mint a finn, szóval úgy képzeljétek el, hogy a finn nyelv volt a férjem, a svéd nyelv pedig a barátom, az egyikkel foglalkoztam, mert muszáj volt, a másikkal, mert örömet szerzett. Szóval ezért kezdtem el svédül tanulni. És ezt úgy passzívan folytattam is, amíg otthon voltam, és utána pedig úgy döntöttem, hogy jövök Svédországba tanulni. Tehát amikor jöttem, már volt egy középfokú nyelvvizsgám, de úgy van középfokú nyelvvizsgám, hogy csak az írásban van meg, mert a szóbeli is meg lett volna, viszont a hallgatós nagyon nehéz volt. Szóval azt elbuktam, úgyhogy csak félig van nyelvvizsgám, de végül is van. Ennek ellenére azért van még mit csiszolni, a svéd tudásom van, de ma ezért vagyunk itt, úgyhogy megmutatom, hogy miket szoktam csinálni. 3 dolgot szoktam csinálni minden nap, vagy minden második nap. Az egyik úgymond az íráskészségemet és a szókincsemet fejleszti, a másik az olvasási készségeimet, és szintén a szókincset fejleszti, a harmadik pedig főleg ilyen ismétlés, gyakorlás és nyelvtan. Hogyha elmondom, hogy elsőre mit szoktam csinálni, nagyon egyszerű, egy füzetre lesz szükség. Ez én nagyon okosan van megoldva, mert tudjátok, az egyik felébe írok, aztán megfordítom, és a másik felébe írok. Szóval az első felét arra szoktam használni, hogy naplót írok, ami ez már egy ilyen prémium verziós napló, mert igazából inkább levél. Az a lényeg, hogy leírom pár sorban, meg is mutatom, hogy mit szoktam
csinálni, vagy hogy előző nap mit csináltam. Viszont ezt úgy írom mostanában, hogy megcímzem valakinek. Tehát van pár lány, akivel együtt tanulunk svédet, és mindig leszoktam írni ezt a kis naplóbejegyzést, vagy levelet, hívjuk, aminek akarjuk, és aztán készítek róla egy képet, és elküldöm nekik, és ők elolvassák, ez nekik is tök jó, mert megértik, hogy mit írtam, jó esetben, hogyha pedig valamit nem értenek, akkor ezt kiszútározzák, és ők is küldenek ugye nekem ilyen képet. Tehát én is ugyanezt csinálom, hogy elolvasom az övékét, és ezáltal megint fejlődik a szókincsem. Na, de miért is jó ez a gyakorlat? Azért jó, mert ebből is láthatod, hogy milyen szavak hiányoznak a szókincsedből. Szóval csak pár dolgot szoktam így magamtól igazából leírni, és nagyon sokszor azt szoktam csinálni, hogy megnyitom a csodálatos Google fordítót, és beírom angolul, hogy mit szeretnék mondani, és aztán a svéd verzióját leírom. És igen, azt is tudom, hogy a Google fordító nem feltétlenül jól fordít mindig, de azt vettem észre, hogy angol-svéd, vagy angol-német, vagy például angol-francia is még tök jól szokott működni. Tehát a magyar nyelv az annyira kiemelkedő a többi nyelvből, hogy azt nagyon nehéz például angolra fordítani, de ezek a nyelvek, amik amúgy rokonságban vannak egymással, tök jól szoktak működni, szóval angolul szoktam valamit írni, aztán leírom svédül. Úgyhogy most ezt fogom csinálni, nagyon érdekes lesz, nyugi, ki fogom vágni az egészet, nem fogjátok percekig nézni, hogy csak itt írkálok. Na, meg is vagyok. Szóval, itt láthatjátok, hogy leírtam ugye fordítóban, mit akartam mondani. És aztán ide leírtam, hogy tudjátok, amit le akartam írni. És nem olvasom fel svédül, mert megkímélem magam a további megaláztatásoktól, de nagyjából elmondom, hogy mit írtam le. Ezt írtam, hogy sziasztok lányok, nagyon jó volt tegnap sétálni veletek, mert tegnap voltunk svétálni. És nagyon örülök neki, hogy egyre jobb lesz az idő. Valójában most épp egy videót készítek a nyelvtanulásról, úgyhogy ez benne lesz a videóban. Holnap találkozunk a húsvéti reggelin. Szóval nagyon alapmondatokat írtam igazából, de tök jó volt, mert nem ismertem azokat a szavakat, például a nyelvtanulás, vagy a húsvéti reggeli, így egyberakva, ez egy ilyen összetett szó svédül, szóval tök jó, most ezt használtam. Szóval legközelebb, ha már látom, akkor sokkal könnyebben fel fogom ismerni, vagy hogyha le akarom írni, akkor előbb eszembe fog jutni. Szóval ez a gyakorlat pont azért jó, hogy lásd, hogy milyen szavak hiányoznak a saját szókincsedből, mert azokat a szavakat kell elsősorban tudnod, amiket te magad szeretnél használni. Úgyhogy most ezt fogom csinálni, amit mindig szoktam, hogy lefényképezem, levágom a felesleges részeket belőle, mármint tudjátok, leszoktam vágni, hogy ne foglaljam nekik feleslegesen a helyet, és megnyitom a WhatsApp csoportot, és aztán ide kiválasztom, elküldöm, és várom a csodálatos reakciót. Ez volt az első dolog. Következő. Itt van ez a csodálatos svéd könyv. Az a címe, hogy A Vörös bolygó. És már a 38. oldalon tartok, a 3. fejezetnél. Eddig az történt a könyvben, hogy van egy ilyen család, és ők el akarnak menni a Marsra, és már 6 hónapi karanténban voltak, milyen aktuális, ugye, karantén, értitek? Épp az űrhajóban vannak, és nem tudom, hogy ebben a könyvben hány hónapig tart az út, de valami pár hónap a Marsra. Ez egy gyerekeknek való könyv, szóval megkímélek titeket a tudományos részletektől, és most éppen valami probléma adódott félúton, és ezt fogja a csodálatos legénység megoldani, úgyhogy rettentően izgalmas. Szóval ez a gyerekeknek való könyv, nincs persze leírva, hogy hány éveseknek, de én azt mondanám, hogy ilyen 12-13 éveseknek való valószínűleg, tehát nem annyira nehéz olvasni, és javaslom, hogy ti is például kölcsönözzetek ki egy ilyesmi könyvet, ez az enyém is például a könyvtárban van, de hogy ha mondjuk most nem tudok kikölcsönözni, akkor találjátok fel magatokat. Én biztos nem pusztítok senkit kalózkodásra, vagy bármilyen könyv letöltésére, csak azt mondom, hogy találjátok fel magatokat. Biztos lehet pár gyerekkönyvet találni online, elérhetően, bármelyik nyelven szinte. Azt szoktam csinálni, hogy elolvasok egy oldalt ebből a könyvből, és kiválasztok
5 szót, amit nem ismerek. De úgy 5 szót, amit nem ismerek, hogy tényleg úgy érzem, hogy azokra a szavakra szükségem lenne, hogy megértsem, hogy nagyjából mi van azon az oldalon. És akkor is, hogyha több ilyen szó van, amit nem ismerek, azt így elengedem. Mert régebben mindig azt próbáltam csinálni, amikor így idegen nyelven könyvet olvastam, hogy mindent kiszótároztam, amit nem értettem. És így nem lehet végezni egy könyvvel, plusz nem is fogom megtanulni, hogyha mondjuk kiszótározok egy oldalról 17 szót, biztos, hogy nem fogom azt a 17 szót abban az órában megtanulni, tehát arra gondoltam, hogy 5 szó az pont elég, azokat pont jól meg tudom tanulni, és még így a könyvvel is nagyjából tudok haladni. Szóval most el fogom olvasni ezt az oldalt. Újabb, izgalmas percek következnek a videóban. Nagyon izgalmas, mert éppen megpróbálják a katasztrófát elkerülni. Nos, a következő lépés, hogy kinyitom a másik oldalát a füzetnek, és itt láthatjátok is, hogy szoktam haladni. Tehát felírom a dátumot, csak hogy tudjam nyomon követni, hogy milyen gyakran foglalkozom ezzel a csodás tevékenységgel. És kírom azt az 5 szót, amit választottam. Na, minket is választottam. Na jó, még igazából nem is választottam ki. Most fogom kiválasztani. Na, meg is van az 5 szó. És most pedig megnézem, szintén Google fordítóban, hogy ezek a szavak mit jelentenek. Utána persze megosztom veletek, hogy mik voltak. Tehát beírom, tudjátok, svéd, angol, és beírom egyesével a szavakat. Lika szó. Nem tudom, hogy így ejtik-e, de ha így ejti, akkor ez a szó svédül azt jelenti, hogy szintén, és angolul szoktam kiírni. Szóval azt hiszem, hogy szó. Na jó, ezt a szót nem értem angolul se, ilyenkor mi van? Fogalmam nincs, hogy ezt még lehetek, megnézem magyarul. Legyengített, te jó ég. Ezt ki tudja angolul is? Kioltott. Legyengített, kioltott. Hol volt ez? Hogy a motorvilágítás, az a kis világító lámpa, ami jelzi, hogy megy a motor, az kioltódott. Ez egy rendkívül fontos szó. De mindegy, most már leírom, de ezt magyarul fogom leírni. Hogy volt angolul? Quenched. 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 Legalább angolul is tanultam valamit, tudjátok, hogy leírom angolul is, meg leírom magyarul is, hogy értsem, hogy mi ez. Kioltódott, ezt nem lehet szebben mondani egyébként. Kialudt, ugye? Kialudt sokkal jobb szó rá. Oké. Förmodligen. Valószínűleg. Probably. Ahogy egy jó magyar akcentussal mondanám. Szulszégen. Már megint egy olyan angol szó van, amit nem ismerek. Vissza is van, amit mondtam a videó elején, hogy tudok angolul. Na, és ez vajon mit jelent? Awning. Napellenző. Aztán a legjobb szavakat tudtam kiírni ma. Ez amúgy annyira fontos, nem? Ha svédül tud, hogy kialudt a motorlámpa, meg a napellenző. De amúgy ezt azért csinálom. Ezt az olvasós, szókiírós dolgot, hogy olyan szavakkal is bővítsem a szókincsomat, amit feltétlenül én nem használnék. Szóval azért remélem látjátok benne a logikát. Célkitűzés. Na jó. Szóval megvan az 5 szó, és most azt fogom csinálni, amit még általánosban tanultam, hogy leírom 5-ször, 6-szor, 7-szer a szavakat egy sorba, tudjátok, mert akkor így berögzül a kézírásomba, hogy kell írni, úgyhogy ezt az izgalmas dolgot fogom csinálni éppen most. Közben meg kell majd néznem hamarosan a krumplit, mert éppen sül a sütőben. Betált a lap. Nem is volt a szó. Nézzétek, pont itt vagyok a füzet közepénél, szóval innentől már nem tudok kitépkedni belülről. Én nem nézem, hogy általánosban az ilyen tök nagy számot, mikor tudod, valaki elérte a lap közepén. Na, fecsegek össze-vissza, ahelyett, hogy tanulnék. És most jön a jó rész, amikor is azért, hogy jobban emlékezzek ezekre a szavakra, kitalálok példamondatokat hozzá. Na hát a napellenzőt nem tudom, hogy mit fogok kitalálni, de az is egy ilyen prémium tipp, emberek, hogyha nem tudtak mit kitalálni példamondatként,
akkor írjátok le azt a mondatot, ami a képben szerepelt. Megoldásokat kell keresni, nem kifogásokat. Ja igen, és hogy ezt hogy csinálom? Ugye egy csomószor nem tudom még pontosan, hogy melyek a mondatok, amiket szeretnék mondani, de hát már angolul valamennyire azért tudok, bár az előbb éppen kiderült, hogy nem. Tehát beírom angolul a mondatot, és lefordítom svédre. És remélem, hogy az a szó lesz benne, ami épp szerepel. Mert tudjátok, a Google fordító néha így választ egy szót, és a szinonimákat nem feltétlenül fogja kiírni. Viszont, hogy egy szinonima jelenik meg, tehát nem az a szó, amit én akartam, akkor visszafordítom, és a svéd verzióban kicserélem arra a szóra, amit én szerettem volna, és visszafordítom angolra, és hogyha működött, akkor király. Általában működni szokott. Van ez a szó, hogy szintén, ugye? Úgyhogy azt a mondatot választottam, hogy tetszett az étel, és az ital szintén. Kicsit fura mondat, de amúgy egyszerű, szóval meg lehet jegyezni. Nem fogom elmondani svédül. Most azt gondoljátok magatokban, miért nem mondom el svédül? Nem mondom el svédül, nem akarom, hogy kinevessetek. Oké, kövi mondat. Gyakran, hogyha úgy érzem, hogy fura a mondat, akkor odaírom angolul is, csak hogy emlékezzek, hogy mit is jelent. Kialudt. Igen, de van ez a motoros dolog. Kialudt. Mi más aludhat neki mondjuk egy sima lámpa, és kialudhat. Igaz? Na, megpróbálom ezt a mondatot. Talán működik. Igen, itt azért van benne egy kis kockázat, hogy mi van, rosszul tanulod meg. De úgy érzem, hogy ez a mondat még mindig működőképes. Azt írtam, hogy a lámpaszobámban kialudt. Oké, kövi. Valószínűleg, na végre egy értelmes szó, amit ki tudtam írni. Mit is mondjak azzal, hogy valószínűleg? Valószínűleg a karantén hamarosan véget ér. Milyen pozitív mondat. Ez is egy működőképes mondat. Napellenző, hát ez egy csoda szó. Lefordítom azt a mondatot, ami ebben a könyvben volt. Hát azt írom, hogy erezd le a napellenzőt. És most lehet tudni, hogy erre mikor lesz az embernek szüksége, de például az erezd le az egy tök hasznos itt. És az utolsó szó volt, igen. Most azt írom, hogy a cél az, hogy megtanuljunk svédül, vagy valami ilyesmit. Még nagyon kell figyelni, hogy ne keverjétek nagyon össze a szezont a fazonnal, mert aztán végül rosszul tanuljátok meg, az nem lenne túl jó. Úgyhogy, ha valamiben nem vagytok biztosak, akkor inkább nézzétek meg még egyszer, de látjátok, leírtam a példamondatokat, és ilyenkor még egyszer el szoktam olvasni az oldalt, hogy biztosan értem-e. Szuper! Na, és ezt meg szoktam kb. Minden nap csinálni, és így tudok egy oldalról a kettőre haladni. A következő és az utolsó lépés pedig az, hogy duolingózni szoktam. Hát ez rettentően izgalmas lesz a számotokra otthonról. A Duolingot szerintem sokan ismeritek, nyelvtanulós alkalmazás, rengeteget szoktam róla duálni mindenhol, mert ugye mindenféle helyzetekben szoktam használni. És az a helyzet, hogy a svédet már végigvittem. Tehát túl sok teendő nincs, hogy látjátok, hogyha látjátok, így minden nem arany, viszont úgy van, hogy el szoktak törni az aranyak. Tehát ez egy ilyen tök idegesítő dolog, viszont legalább így tudod gyakorolni, és mindig 3 szokott általában eltörni egy nap, ami azt jelenti, hogy hiába mondjuk nem gyakorolsz több napig, 3-nál több nem szokott eltörni. Akit idegesít, hogy mindig eltörnek az aranyok, ez a tippem hozzá, hogy 3-nál több nem szokott eltörni, és ilyenkor meg szoktam csinálni azt a 3-at, ami az előző nap óta eltört. Igen, igazából ennyi. A teknős kemény és puha egyszerre. Rettentően fontos mondat, de sikerült. Nehéz volt, de sikerült. Nem is látni ilyen párok, szóval, hogy ilyen párokat keresni. A szülei halottak, hát ez nagyon szomorú. Házas vagy? Ez viszont egy nagyon hasznos mondat lehet. Mégiscsak jobb olyanokkal kezdeni, akik nem házasak, nem? Amúgy van ilyen Instagram oldal, hogy Shit Duo Says, és oda a felhasználók screenshotokat beküldenek, hogy milyen fura mondatokat mond a Duolingo, és így lehet rajta nevetni. Majd belinkelem. Vem har flest böcker? Úgyhogy elrontottam. Det blir lagom. Ja, és így beszélni is lehet bele.
De Blirlagom. Felismertem. Csodálatos. Självklart. Självklart. Sikere? Jag mår illa. Ezt nem értem, le lehet lassítani is. Jag mår illa. Vattnet är lagom varmt. Vattnet är lagom varmt. Van ez a szó, hogy lagom, ez most pont ebben a mondatban is benne van. Ja, nem tudom úgy mondhatni, hogy lássátok. Ami azt jelenti, hogy se nem túl sok, se nem túl kevés. Ez egy nagyon svéd szó. Ja, igen, itt van ez a mondat, amit elrontottam, mert a végén mindig kiadja, hogy mit rontottál el. På sommaren är nätten ljusa. De most jól írtam elsőre. Nem is emlékszem, mit rontottam el az előbb. Ja, szerintem a szórendet. Csodálatos! Egy darab kristályt nyertem. Ez a mai jutalom. Ez mind. Van, amikor az ember 50-et kap, de ma egyet kaptam. Mindegy, hát aki egy kicsit nem becsüli, ennek nem érdemli. 402 nap. Csodálatos. Szóval ez lett volna csodálatos karanténrutin videó, nem? Tehát ez lett volna az, hogy tanulják nyelveket itthon. Nyilván nem ószer nem tökéletes, de hát nyelvtanár nélkül, meg emberekkel, akikkel tudnék beszélgetni nélkül, igazából ez szerintem nem is rossz megoldás. Szóval, hogyha van nektek is tippetek, hogy hogyan tanuljátok otthon nyelveket, akkor nyugodtan írjátok meg, mert hát azért van komment szekció, vagy hogy szapuljatok engem, de hogyha lehetne, akkor inkább kedves dolgokat írjatok, és iratkozzatok fel, meg írjátok meg, milyen videókat akartok, stb. Legyen szép napotok, sziasztok!